Mi az, amiben a hernyógombok kivonat, a Cordyceps sinensis überelni tudja az összes gyógyszert? Ezt én egy indiai professzortól hallottam, aki a GlaxoSmithKline indiai részlegének volt a vezérigazgatója, csak átállt a barikád másik oldalára. Azt mondta, hogy menj el az orvosodhoz, és mondd neki azt, hogy olyan gyógyszert szeretné, ha ő felírna neked, ami a tüdőkapacitás növeli. Nem fog tudni neked felírni semmit. Illetve fel tud írni bármit, csak nem erre fog hatni. A Cordyceps képes arra, hogy a tüdőd kapacitását növeli. Ezen kívül megnöveli a vér oxigén felvevő képességét. Tehát ugyanannyi levegőt lélegzel be, abból ugyanannyi oxigén nyer ki a tüdő, viszont a véred ebből többet vesz fel. Így a sejtjeid több oxigénhez jutnak, ezáltal sokkal jobban működnek, sokkal több az energiát. És még ami nagyon érdekes, az ATP termelésében segít ez a Cordyceps. Az ATP az, ami tulajdonképpen az energiát szállítja onnan, ahol keletkezik, oda, ahova szükség van rá. Az ATP-t a szervezetünk nem tudja tárolni, mindig annyi keletkezik, amennyire szükség van, hát optimális esetben. Amikor a kanapén döglünk és nézzük a sorozatunkat, akkor sokkal kevesebbre van szükség, mint amikor mondjuk kergetnek bennünket, vagy éppen maratont futunk. És ez tehát segíti azt, hogy elég ATP-t tudja termelni, amennyire szükséged van. Ez olyan szinten igaz, hogy nekünk vannak sportoló fogyasztóink, vásárlóink, akik a kerékpárnak a számítógépén ezt konkrétan mérték, hogy amikor beveszi a Cordyceps adagját edzés előtt, akkor sokkal jobb a teljesítménye. Úgyhogy ez mindenkinek érdekes lehet, aki a tüdején szeretne javítani, esetleg tüdő problémája van, vagy sportoló, és nem szeretné azt, hogy azért legyen csak második, mert a versenytársa, aki első lett, fogyasztja a Cordycepset, amelyik gyakorlatilag egy legális doping, mert nincs rajta semmilyen doping listán, ő viszont nem fogyasztja.